Kerékpárút épül a Kereskedőkútján és az Alsó Határ utcában. Az önkormányzat már kiírta a közbeszerzést, a kivitelezés várhatóan a jövő év elején kezdődik. Megosztó kérdésekkel és sokszor tabu témákkal foglalkozik. A Budaörsön élő Békirály Györgyi beszélgetős sorozata a TV2040-ben is látható. És improvizációra épülő előadás, ahol a közönség is beleszólhat az események alakításába, Budaörsön is látható volt Bácskai Júli Pszichoszínháza. Jó estét kívánok! Kerékpárút épül a Kereskedők útján és az Alsó Határ utcában, a Budafoki utcától a Kertész utcáig. Az önkormányzat közbeszerzési bizottsága már ki is írta a közbeszerzési eljárást, most várják az építők ajánlatait. Több mint 1 kilométer hosszú lesz, az Alsó Határ utcában felfestéssel jelölik ki a sávot, míg a zajvédő fal mellett önálló kerékpárutat építenek. A kivitelezés várhatóan a jövő év elején kezdődik majd. Egyelőre még csak a szervizúton keresztül juthatnak el a kerékpárosok az Alsó Határ utca irányából az Uszoda és a Sportcsarnok felé. Ez azonban hamarosan megváltozik, hiszen egy nyertes pályázatnak köszönhetően biztonságos és modern kerékpárút épül hamarosan a zajvédő fal szomszédságában. Most lent a szervizútnál vagyunk, ugye, ami Budaörsnek lehetne nyugodtan egy ilyen fő ütőere, hiszen erre felé lehet kikerülni a belváros, és lehet eljutni az uszodához, bevásárlóközpontokhoz. Ennek megfelelően ez eléggé frekventált hely itt a körzetemben, és itt két elég fontos fejlesztés fog történni. Az egyik ugye a kerékpárútnak a megépítése. Ez a kerékpárútnak azt fogja jelenteni végül is ennek a megépítése, hogy össze lesz kötve vele a Budafoki útig vezető kerékpárút egészen az Alsó Határútnak a felső részével, és ott fog becsatlakozni a Kertész utca felé, illetve Budapest felé tovább. Ez az új kerékpárút. Ez uniós támogatásból fog megvalósulni. Ennek a közbeszerzési járása jelenleg tart, egy másfél héttel ezelőtt került kiírásra. Most várjuk azt, hogy a pályázó cégek milyen feltételekkel vállalnák a kivitelezést. És ugye a főnök felmerül kérdésként, hogy mikor lehet használni majd ezt a kerékpárutat. Hát ez nagyjából jövő év első negyedére várható, de nyilván ezt majd a műszaki iroda pontosítani fogja majd a közbeszerzési járás eredményétől függően. A tervek szerint az egyes számú főúton a fővárosból érkező kerékpárutat kötnék össze ezzel a több mint 1 kilométer hosszú új szakasszal. Ez a gyakorlatban azt jelenti, hogy az Alsó Határ úton az egyes számú főúttól a Kereskedők útjáig felfestéssel alakítanak ki kerékpárnyomvonalat, amely a zajvédő fal mellett egy kiépített új kerékpárúttal folytatódik egészen a Budafoki utcáig. A tervek készen vannak, követhetőek, közösségi oldalamon fel is tettem. Ez úgy fog kinézni, hogy egyes szakaszai lesznek, ugye önálló kerékpárút lesz építve, de lesznek olyan szakaszai nyilván az adottságok miatt, ahol a járdából lesz elvéve, a járdából lesz leválasztva egy adott szakasz a kerékpárútnak, lesz, ahol zebra felfestés lesz, táblák lesznek kihelyezve, tehát mindenhol maximálisan figyelünk arra, hogy biztonságos legyen ez az új kerékpárút, mellette pedig a helyi kerékpáros szervezetnek a véleménye ki volt ehhez kérve, hogy őnekik milyen javaslataik vannak a kerékpárútnak a megépítéséhez. Abban reménykedünk így, hogy a kerékpárosság, mint társadalmi életforma nálunk is Budaörsön jobban el fog terjedni. Nyilván itt azért vannak adottságok, amik ugye főleg ugye a dombos részeken, hegyes vidékeken, ott nyilván azért ennek nincs akkor létjogosultsága, viszont itt az alsóbb sík területeken szeretnénk minél többen használnák a kerékpárt. Most nagyjából úgy néz ki, hogy a lakosságnak kb. 2-3%-a használja nálunk a kerékpárt. Országos szinten nemrégen olvastam, viszont már ez 20-22%-on áll, és ezzel azt lehet mondani, hogy az északi országok mögött, Dánia és Hollandia után a harmadik helyen vagyunk arányaiban. Azt gondolom, ez egy nagyon jó érték. Mennyire összefüggő egyébként itt a kerékpárút? Ha jól tudom, a Baross utcánban kiépített kerékpárút, itt megy a nemzetközi kerékpárútnak egy része is, de vannak olyan szakaszok, ahol egyelőre nem lehet közlekedni. Igen, hát az lenne a fő cél, ugye, hogy ezeket a kerékpárutakat majd valahomikor ugye egymással találkozzanak. Ezzel az új szakasszal azt hiszem, ezzel nagyon hozzájárulunk ehhez. Kaptam kérdést azzal kapcsolatosan, hogy Buda
Budakesz irányába, mikor és milyen feltételekkel folytatódik majd a kerékpárút építése, hiszen budakeszi felül már a Farkasvölgyi repülőtértől készen van a kerékpárút. Itt egy pályázaton dolgoznak a környező települések, és hogyha ez a pályázat sikeres lesz, akkor azt gondolom semmi sem áll útjában annak, hogy akkor Budaörsről már akadály nélkül kerékpárosan meg lehessen közelíteni Budakeszit. A kerékpárút építése mellett elkezdődik hamarosan egy másik fejlesztés is a területen, a zajvédő fal rekonstrukciója, mivel a belső részen a faelemek nagy része már tönkrement. Mellettünk halad az M1-M7-es autópálya, aminek lehet tudni, hogy ez a bevezető szakasza, ez Magyarországon a legforgalmasabb út. Nyilván ebből adódóan hát jelentős hanghatással jár. Itt két zajvédő falról beszélünk, az egyik fut ugye az autópálya mellett, ami a állami feladat annak a karbantartása, illetve fut egy itt fent a Rézsű tetején egy másik, amit Budaörs város építette már legalább egy évtizeddel ezelőtt. Ebből kifolyólag hát az állapota nem a legjobb. Felmérést végzett most a műszaki iroda, és mind a 86 elemet átvizsgálták, megnézték, lefényképezték, hogy melyik milyen állapotban van. Vannak egyes elemek, amik kifogásnál állapotban vannak, viszont vannak olyanok, amik nagyon rossz állapotban vannak, van már teljesen szét van esve. Most ennek történik meg a felmérése, és jövő évben nyilván a költségvetési forrásokból adódóan, és ezek a lehetőségnek a függvényében próbáljuk ezeket az elemeket javítani, illetve próbálunk még itt a Rézsűn is fákat ültetni, vagy valamilyen más növényeket, amik ugye jelentősen felfognák a zajt és a hangot, és mellette már most történt zajszint mérés, a értékeket, az itteni zajmérések, tehát a maximumokat, a tűrés határon belül vagyunk, tehát az azt jelenti, hogy nem léptük át a határokat, de én azt nagyon jól tudom, hogy aki itt lakik, annak ez biztos zavaró, és éppen ezért megpróbálunk különböző olyan növényeket kiültetni, vagy bármilyen más zajcsökkentő dolgokat itt felszerelni a környéken, ami az itt lakóknak a komfortérzetét a jövőben nagyban fogja növelni. A zajvédőfal felújítása legkorábban a jövő tavasszal indulhat el. Növényeket csak ezt követően ültethetnek majd a Rézsűre. Tudják, mi az a pszichoszínház? Most megtudhatják. Bácskai Juli több mint 20 éve szervez ilyen előadásokat Budapesten és a különleges színházi produkciókra nyitott városokban, így Budaörsön is. Az előadásokon ismert színművészek, előadó művészek, improvizációra épülő produkcióit láthatja a közönség. Sőt, nem csak nézhetik, bele is szólhatnak az események alakításába. Igazából rátok írtam. Igen, tehát, igen. Jó. Na, és hogy ugye azt a címet adtam, hogy mindkét tojás, tehát tulajdonképpen az is lehet, hogy ezek két petéjű ikrek. Uh-huh. De ez, erre nem vagy muszáj nyolc. Rá. Mindössze bő egy órával a tervezett produkció előtt szembesülhettek az első budaörsi pszichoszínházi előadás résztvevői, Böröndi Bence és Varga Ádám színművészek azzal, hogy milyen szerepet is szánt nekik Bácskai Juli pszichológus az ifjúsági klubban meghirdetett műsorban. Ekkor találkozhatnak azokkal a kellékekkel is, amelyeket használhatnak az előadott jelenetekben, és ekkor állíthatják össze a tervezett történetvázát is. Én elmesélem, hogy mit képzeltem el. Ők azért szeretnek nálam játszani, mert elég biztonságot kapnak ahhoz, hogy legyen kapaszkodójuk, de elég szabadságot ahhoz, hogy önálló alkotóként a semmiből létrehozzanak egy színházat. Érvényes előadást hozunk létre. Általában mennyire lesz ebből összefüggő történet, vagy mennyire ilyen életképszerűen építkezik egymással az összes történet, ami megjelenik? Dramaturgiailag több ilyen menet szokott lenni. Például a mai az a testvérekről szól, és azt találtam ki, hogy ugyanaz a testvérpár, tehát ugyanazt játsszák ők egész idő alatt ketten, és őket az életük folyamán meg fogjuk nézni 8 éves, 18 éves, 24 éves, 32 éves korukban. Fiasz, mikor tetted egy életőkre? Hát, én ahhoz hozzásén voltam. Persze, magától. Akkor, amikor zombi támadás érte a faludat, megették az agyvelődet akkor. De agyvelődet ették volna meg inkább. Szia, baby, nézd! Ez itt a tesóm, a Bence. Tetszik neked?
Nem tetszik neked, nekem te tetszel, Ádám. Már nekem is te tetszel, Réli. Adsz egy putit a Bencének? Már nem. Nem akarok putit adni a Bencének, mert a Bence az ilyen tök béna, szar autója van. Tök rossz autója van, és te vagy a menő, mert te mindig megcsinálod a hajamat, azt mindig csinosodik, úgyhogy... Mire megérkezett a közönség, lényegében egy egészen izgalmas, konfliktusokkal teli, de sokszor kimondotta humoros történet állt össze, amely folyamatosan változott, formálódott a nézők előtt, nem egyszerű feladatok elé állítva a színészeket. Számomra az a legizgalmasabb, hogy teljesen váratlan dolgok történnek velem a színpadon. Egyáltalán nem tudom, hogy milyen impulzusokat fogok kapni a partnertől, tehát egyáltalán nincs begyakorolva semmi, és ez ugye alapvetően egy nagy különbség az improvizációs színház meg egy klasszikus értelemben vett előadás között. Egyébként nem idegen tőlem, ezért volt, hogy dolgoztam improvizációs társulattal, olyan figyelmet és agymunkát igényel ami bizonyos tekintetben, amit mondjuk már egy begyakorolt előadás esetén nem feltétlen. Tehát ott sokkal több mindent begyakoroltunk már, ugyanúgy természetesen figyelni kell a partnerre, de egy ilyen formátumú előadásnál abszolút minden jelen idejű. Olvasni megtanultál már? Gyere már. Ha? Csak a stébélyek olvasnak. Aha. Hallottam, hogy már mindenki tud az osztályból, csak te nem. Ez nem igaz. De hallottam. Nem igaz, ki mondta? De hallottam, mindenki mondja. Ez nem igaz, ki mondta? Összes B-s mondja, hogy nem tudok olvasni. Egyet. Tudok olvasni. Akkor tessék. Csak nem akarok. Tessék. Aha. Tessék. Csak tessék. Utána is olvasni. Tessék. Itt van. Itt van. Tessék. Üljél le. De. Akkor bizonyíts be. Bizonyíts be, olyan nagy fiú vagy. Tudok babáddal együtt. Tudok olvasni, csak én sokkal menőbb dolgokat csinálok, aha, mint az olvasás. Dőzsölgeted a séróját, vagy miért. A csajom. Na, tessék. Tedd már le azt. Tudok olvasni. Akkor bizonyítsd. Tessék. 20. Hutzbelarifing. Hubler, jó, tessék, itt van egy rövid. Ez milyen betű? N. Ádám, figyelj. Tudom, hogy N. Nem. N. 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 Következő. A. Nem. Az A, az ez. Lefele megy egy ilyen. Tudom, hogy az az A. Nem vagyok hülye. Egyik pillanatról a másikra jutott eszembe. Akkor nekem már több könyvem megjelent, több mint egy tucat könyvem megjelent, és egyszer csak arra ébredtem egy napon, hogy amit én a pszichológiáról még szeretnék mondani, azt élő húsvér színészekkel eljátszhatnánk. Kapolcson volt az első előadásunk, egy óriási nagy szabadtéri színpadon, utána bementem a Merlin Színházba, a Jordán Tamáshoz, mit szólnál hozzá, ha itt lennénk havonta? Jó. De most onnantól datálódik ez az új műfaj, ami sehol a világon nincsen, és ez történt 2000-ben. Miután találkozom egy csajszival, muszáj lepatintanom magát. Ilyen baromi szexi vagy egyébként. Köszönöm szépen. Nagyon szexi vagy tényleg meg. Már csak elmondhatnám, én is ezt szólt. Jó, most ne ökörködjél, tényleg akarok valamit mondani. Na, meleg vagy? Nem baj. Mi van? Valami? Na, de szórakozzál már vele. Figyelj, beszélj meg kicsit normálisan. Na, figyelj. De... az van, hogy én itt nem akarok megvalami sokróba, érted? Ki akar? És nem mertem még apáiknak elmondani, de el akarok menni Pestre. Most? Nem most, majd érettségi után. Mit csinálsz? Vagy minek? Hát, dolgozni. Tanulni szeretni. Mit? Bölcsész? Mi lesz? Hát, ennyi vagy... olvasol? Hát, például igen. Hát... megnyomnám egy kicsit az angolt. Hát, mennyi és most ezt miért? Fordítgatnék, vagy... nem egyik angol tanárnak, nem tudom. Jó, hát mennyi ezt? Mondtad már nekik? Nem, azért mondom neked. Amikor fater szerintem inkább azt szeretné, hogy vigyük tovább a bizniszt. Tudom.
Nem akarok ács lenni. Térszonyos vagyok. A két testvér történetét bemutató előadás lényegében egyenrangú szerepbe helyezte a két színészt. Persze más előadásokon egészen más helyzetekbe is kerülhetnek majd az éppen felkért előadók. Van olyan, amikor az egyik szereplő a főhős, és a másik szereplő az neki mindenki más. Tehát mondjuk van egy nő, és a férfi szereplő az az apja, a bátyja, a főnöke, a házmester, vagy a bárki, a pasia. Aztán van, amikor van, én úgy hívom magamnak, hogy cikcak, hogy te mondjuk belerúgsz valakibe a villamoson, az belerúg a tanítványába, az iskolába, az összevész otthon a testvérkéjével, stb. Tehát, hogy így egymásnak adódnak például az agresszióval kapcsolatos dolgok. Ez egy régi dolog, de Budaörsön itt ez az első alkalom, igen, hogy elindul. Mennyire lesz ez rendszeres, és hát kire számíthatnak majd, akik a továbbiakban is szeretnék ezt látogatni? Konspirálunk az igazgatóval évek óta. Csak közben jött a Covid, tehát már nagyon régen szerettük volna mind a ketten, hogy itt is legyünk vendégjátékon. Havonta egyszer leszünk, és minden hónapban egy helyi színész, akihez hozok egy kinti színészt. Novemberben a tervek szerint Hartai Petrával és Szabó Kimmel Tamással találkozhatnak majd, míg decemberben előre láthatóan Fenyő Iván lesz a külsős vendég. Hogy ki lesz a partnere a Latinovic Színház társulatából, egyelőre még meglepetés. Hogy történt? Nem tudom, hogy történt. Nem voltunk rúgva, bulisztunk, mit tudom, hogy mikor volt, 3 hónapja. Igen. Aztán most már szólt, hogy van. És? Nem jött meg neki. 24 órás tabletta? 3 hónap után. Az sokat segít. Igen. Mert nem szeretem ezt a csajt. Vágod? Tehát, hogy el vagyunk. Miért mindig szeretnéd, akkor meg akarnád tartani? Nem, akkor se akarnám. Jó, oké, és akkor most elárulnád, hogy mi a terved? A folytatásban pedig itt van a stúdióban Békirály Györgyi, Budaörsön élő televíziós és rádiós szerkesztő. Szia, jó estét kívánok! Szia! Köszönöm, hogy itt lehetek. Most már itt a TV2040-ben is a 31 néhányadik epizódnál tartunk a Terefere Békirály Györgyi című sorozatoddal, és hát ezt jól tudom, akkor ez még folytatódik elég hosszú ideig. Hogy sikerül ennyi érdekes ember találnod? Mert hogy gyakorlatilag kis túlzással mondom, de hát ezt hobbiként csinálod. Igen, na most azért figyelj, puskázok egy leheletnyit, mert ugye elhoztam magammal egy listát, és hát azt te is tudod, hogy most hiszen nálatok is, hála Istennek, mennek ezek a podcastek, és most például Embei Isztén Dezső az ország, túlzás nélkül állíthatom, hogy legjobb fájdalom specialistája mutatja be, hogy ő mi mindent tud, olyasmit is, amit a világon egyedül, és olyasmit is, amit az országban egyedül ő csinál. De hát beszélhetek Szinetár Miklósról, aki ugye most írt 92 évesen könyvet, az első kötetet, és jön majd a többi. Tehát nyilván ő is elmondja a fantasztikus tanácsait az ő bölcsességével, hogy szerinte hogyan kellene élni egy embernek ahhoz, hogy hosszú életű legyen, hogy szerethető legyen, és hogy főleg jól érezze magát ebben a világban. Akkor talán emlékszel a Pesti Ferire, aki a Tököli Büntetés Végrehajtási Intézet igazgatója volt, Feri Maasztalos. És ezt önként is dalolva vállalta. Egyébként én ilyen férfit nem ismerek, bevallom neked, elég sok embert ismerek. Nők között a sokkal gyakoribb, hogy azt mondom, hogy én a gyerekeket nevelem, és én beállok a sorba, hogy a férjem karrierje kiteljesedjék. Na ő ezt csinálja, de nem a karrier miatt, hanem beteg a felesége, agytumora lett Csillának, és ő mindent megtesz, hogy ott legyen, és hogy segítsen neki, és hogy az 5 éves kislányokat tudják nevelni. Szóval nagyon szép emberi történetekre bukkanok. Nagyon sok olyan ember van, aki Dezsőt például rádiós koromból ismerem, akikkel találkoztam a Magyar Rádió mikrofonja előtt. Ugye most már lassan 7-8 éve a 6-os csatornában csinálom a Feketén-Fehéren című műsort. Tehát hetente találkozom olyan emberekkel, akik valamiért lehetnek példaképek, vagy valamiért lehetnek modellek, és akiknek az életét muszáj, nekem úgy érzem, hogy muszáj bemutatnom, itt van például Dévai Nagy Kamilla, ugye, akit az Isten meghagyott. Kamillának annyi baja volt, a leprától kezdve a rákig, a balesetekig, a minden, ami szerintem 10 embernek elég, és kijött belőle, és ott áll a színpadon, és énekel. De hát végnélkül... Hogy bukkansz az ilyenekre? Tehát
lehet, hogy valaki 10 évig nem találkozik egy ilyen esettel sem. Ajánlják őket? Kapsz leveleket, megkereséseket? Azt is. Tehát már tudod, egy idő után, ha ott vagy a pályán, akkor bizony nem egyszer és nem kétszer előfordul. Most például Domahidi László, aki egy világhírű operaénekes, profondó basszus, ő Európa hangja. Csak Magyarországon nem tudjuk ezeket a dolgokat. Felhívott, ült benne ő is a műsoromban annó, és felhívott, és azt mondja nekem, hogy ugye jelezzem, hogy bukkanok rájuk, egyébként ő is szerepelt a podcastben, azt hiszem, hogy már nálatok is lement, hogy ő allergiás volt, és ő a saját egyéni módszerével gyógyította ki magát, mert ő nem akar gyógyszert szedni. Ezért az egész életmódját megváltoztatta, ami egyébként az allergológus professzor szerint létezik, csak oltári nagy cirkusszal jár. Ezért inkább azt választják az emberek, hogy bekapkodom a gyógyszert. Tehát Laci például felhívott, hogy figyelj, ősz van, allergia szezon, nem akarsz az allergiáról csinálni egy műsort? Mondom, de hogy nem jössz? Persze, azért telefonálok. Tehát, hogy egyrészt keresnek, másrészt van olyan munkatársam, hála Istennek, aki annak idején a Rutka Éva Színház alapító igazgatója volt, és ő ugye színész, író, művész körökben a mai napig rendkívül jól mozog, és ő nagyon sokszor letesz egy listát az asztalomra, hogy figyelj, ezzel, ezért érdemes lenne beszélni. Tehát én az egészségügyben vagyok járatos, és azért a történet így kiegészül az élet más oldalaival is. Mi a célod ezzel a sorozattal? Az előbb már volt egy félmondatom, amiben azt mondtam, hogy én példaképeket, modelleket szeretnék arra mutatni, hogy hogyan is lehet élni. És az már aztán mindenkinek a saját egyéni döntése, hogy ő a saját értékrendje szerint tud-e közülük bárkivel azonosulni, és azt mondja, hogy hoppá, ő ezt így csinálja, ez nekem tetszik, én is így csinálom. Tehát annál okosabbat, mint hogy én csupa olyan embert akarok, tehát hogy nem a balhéra megyek, nem a szenzációra megyek, inkább arra megyek, hogy nagyon szép életek, ismert emberek, akik nagyon sokat tettek le az asztalra, némi költői túlzással, bár mondhatom nyugodtan, életműve bontakozzék ki a nézők előtt, és egyszerűen értékeket szeretnék átadni, és értékeket szeretnék bemutatni. Kellenek ma példaképek? Hogy látod? Mert 20-30 évvel ezelőtt ez még tök természetes volt. Ma, mintha olyan lenne a világ, hogy nem kellenek példaképek. Megnézek egy ilyen beszélgetést, meghallgatom, azt fantasztikus. Na, én ilyet nem akarok csinálni. Figyelj, én azt gondolom, hogy ez kinek-kinek a saját értékrendjén alapszik. Nekem kellettek példaképek fiatalkoromban is, egyetemista koromban is, pályakezdőként is, és nyilván mondd azt, hogy én egy konzervatív nő vagyok, és ugye, ahogy megyünk előre az időbe, még azt is mondhatom, hogy ezek az értékek így megcsontosodnak. Tehát, hogy nem oda megyek el, hogy ó, hát akkor, mert most ez nem divat, amiben neked igazad van, akkor nekem se. Én ezt megtartom, és azt mondom, hogy figyelj, ha akarod, megnézed, ha nem akarod, nem nézed. Itt a lehetőség. Más dologról is hadd kérdezzelek. Amikor legutóbb itt jártál nyáron, akkor beszélgettünk arról, hogy egy receptversenyt hirdettetek meg. Ez a fermentálással kapcsolatos ételekről szól. Megbeszéltük akkor részletesen, hogy mi ez a fermentálás. Egyszerűen mondom, tartósítás, és hogy lehet úgy egyes ételeket tartósítani, hogy azok sokáig fogyaszthatóak legyenek, de mégis egészségesek legyenek. Hogy áll ez a receptverseny? Fogékonyak erre az emberek? Most azért nyökörgök itt, mert a kérdésed utolsó része volt az ütős, hogy fogékonyak erre az emberek. Nehezen. Tehát, hogy már elkezdtek csortogálni, és szándékosan fogalmazok így a receptek, de ebben rengeteg munka van, tehát a Facebookon folyamatosan hirdetjük, különböző műsorokban megjelenünk, beszélgetünk, egyébként ebben benne van a két szakmai társasággal csinálta a mi civil szervezetünk, a Magyar Elhízástudományi Társasággal és a Magyar Dietetikusok Országos Szövetségével, és én igazándiból mindig azt szeretném kiemelni, hogy ez a gyógyító konyha, és annyi szörnyűség ér bennünket, tehát a civilizált embert, a környezete, amiben most nem kezdem el sorolni, hogy milyen vegyületek ártanak nekünk is. Levegőbe, földön, vízen nyugodtan mondhatom, mindenfélével tele van. Aztán jön mellé, bocsánat, hogy így fogalmazok, de nagyon komolyan gondolom a mi butaságunk, hogy
hogy bedőlünk azoknak a reklámoknak, tisztelet a kivételnek, hogy nem is mondom ki, hogy ilyen meg olyan fertőtlenítő, meg tisztítószer, ami elpusztítja a baktériumok 99%-át, na ezeket nem szabadna használni. Mert ha elpusztítja, akkor ezzel a saját immunrendszeremet gyilkolom és gyengítem. Tehát nem véletlen, hogy a kicsi gyereknek azt mondja, hogy egye a földet 3-4 éves koráig, és mindent, ami a keze ügyébe kerül, mert így alakul ki az immunrendszere. És ugye hogy kerül a csizma az asztalra? Úgy, hogy a fermentálás azért gyógyító konyha, mert egyetlen dologban segít abban nagyon, hogy hosszú életűek legyünk a földön. Ugyanis ezt mindig ilyen már lassan ilyen harcos szenvedéllyel mondom el, hogy itt van bennünk ez a 2 kilós ökoszisztéma, akivel mi megszemélyesítem, együtt élünk, a mikrobiom. És ugye itt lakik az immunrendszerünk. És hogyha mi őt jól tápláljuk, együtt élünk több milliárd baktériummal, tetszik, nem tetszik, és mindent ők határoznak meg. Az egészségi állapotunkat, a hangulatunkat, a párválasztásunkat, tehát ma már ez a tudományág, ez fényesen bizonyítja, hogy a főnök itt lakik, és hogyha én ennek a főnöknek segítek, és tolom bele a probiotikumot, azaz az egészséges baktériumokat, akkor a rossz baktériumok, mert egy egyensúly úgy alakul ki, hogy rossz is van, meg jó is van, képtelenek lesznek átvenni az uralmat, nem fogunk megbetegedni, és mit csinál a fermentálás? Probiotikumot, laktobacillus baktériumot termel. Tehát az egészség megőrzésnek az egyik, ha lehet ilyet mondani, a legjobb fajtája. És nem véletlen, hogy mondjuk Kínában a hunok lakta területen időszámításunk előtt 2000 évvel már fermentáltak. Nem véletlen, hogy a nagyanyáink fermentáltak. Az egy más, Ázsiában ez egy létező kultúra a mai napig. Hát számunkra elképzelhetetlen, tehát nyilván a gyerekkorod határozza meg, hogy mész fölfelé ezen a lépcsőn, hogy például a kimcsiből, amit szerintem a nevet mindenki hallotta, és ugye ez egy koreai fermentált étel, amiben a retektől a káposztáig, a répáig mindenféle zöldség benne van, évi 24 kilót fogyasztanak, ami azt jelenti, hogy reggelire azzal kezdik, hogy a kis tányérkára kiteszik reggelire, esznek belőle ebédre, vacsorára, azért olyan egészségesek. Azért nincsenek igen, rajtuk de Magyarországon kiló. Ennek nincs még hagyománya. Hát, én rendesem a történetet, igen. Amikor itt jártál nyáron, és adásba került a beszélgetésünk, akkor egy ismerősöm azt mondta, hogy felkeltettük az érdeklődését, el is kértett tőlem azt a kis receptfüzetet, amiben ugye a tavaly évre beérkezett receptek szerepeltek. Végignézte, azt mondta, hogy ebbe 2 olyat talált, amit meg tud főzni. Mondom, tök jó, hát akkor majd kitalálsz még... Baromi egyszerűek, bocsánat. Kitalálsz még egy párat, és akkor lehet jelentkezni erre a receptversenyre. Szóval én még nem vagyok annyira ügyes, megvárom ezt a receptversenyt is. Hát, ha itt is lesz 10-15 étel, és abból is meg tudok majd főzni 2, és akkor majd talán én is ki tudok találni. Hát egyrészt, másrészt azért, hogyha rámegyünk az internetre, hogy ilyen szépen fogalmazzak, akkor rengeteg fermentált receptet találsz. És azért egyetlen példát mondanék, mert ugye mél az agyunkban, hogy kovászos uborka és savanyú káposzta. Mindig elmondom, mert nagyon jó példának tartom, ez a dániai Noma étterem, amelyiknek van 3 Michelin csillaga. Semmi más nem csinálnak, csak kifejezetten, mert az a hobbija az ő mesterszakácsoknak, vagy séfjüknek, fermentált ételeket, és ezzel lettek Michelin csillagosak. Tehát ez mondjuk azt bizonyítja, hogy nem csak a savanyú, ennél sokkal izgalmasabb és pikánsabb ízeket lehet előállítani. És nem csak savanyúság? Tehát nem csak kiegészítő? Ó, nem, hát most akkor azért mondok gyorsan néhány példát, sorolok a receptversenyből. A nyertes az egy fermentált Hokkaidó tökital volt, áltúró gombóccal, amit kölesből készített, fermentált kölesből készített a nyertesünk. De a kovászos uborka chipstől, a fermentált cukkini, a körifüves édesburgonya, a kovászolt cékla, a kovászos kalács, és nem az édes kalács, hanem a sós, mert ha kovászolom a kenyeret, vagy a kalácsot, vagy bármilyen péksüteményt, akkor ugyanúgy erjesztek, és ugyanúgy fermentálok, és ettől lesz a sokkal egészségesebb. Szóval elképesztő izgalmas receptek jöttek. Jó, de ha valaki csinál mondjuk, amit említettél, fermentált cukkinit, az lehet egy főétel? Tehát eszünk egy zöldséglevest, aztán eszünk egy fermentált cukkinit, és akkor jól lakunk? Hát azért, ha ez ugye megint attól függ, hogy te egy
vegán vagy, vagy egy húsos ember vagy. Mert ha húst teszel, akkor nyilván fogsz enni mellé egy szelet sült húst, vagy bánom is én milyen húst. Ha meg nem, akkor eszel mellé egy tükörtojást. Tehát tök mindegy, annyi kreativitásunk vagy fantáziánk kell legyen, hogy összepasszintjuk ezzel, azzal, amazzal. De ezekből például remek hidegleveseket lehet csinálni. Hát volt olyan, az egyik nyertesünk, az a fermentált paradicsomból csinálta a gazpacsót, amit tudod, hogy a nyers paradicsomból készült leves. És ezt még megbolondította azzal, hogy előtte fermentálta, és megvolt az élettani hatása, betolta a rengeteg probiotikumot, erősítette az egészséges baktériumokat, hogy ebből a rossz fiúk, jó fiúk harcából nehogy a rossz fiúk kerüljenek ki győztesen, és mellette csinált egy finom levest. Tehát persze egy kis fantázia kell a történethez, de ehhez lehet segítséget találni. Hol lehet jelentkezni a receptversenyre, vagy hol lehet ilyen recepteket találni? Megmondom. Ugye egy civil szervezet vagyunk, tehát nyugodtan mondhatom a portálunkat, www.korkontrolltarsaság.hu, ugye Kor Kontroll Társaság. És a portálunkon, meg a Facebook oldalunkon a pályázati kiírás ott van egyébként, még van egy kis idő, még arra is, hogy kreatívkodjunk, mert hogy 2024. március 20. 4-e, vagy 25, most nem emlékszem pontosan, a leadási határidő, ott van az e-mail cím, hogy pontosan hová kell küldeni, tehát akit érdekel a kiírás, semmilyen nagy, nehéz, teljesíthetetlen feltételek nincsenek benne. Fotót is kell róla küldeni, tehát nyilván meg kell főzni, nem? Hát igen, mert hogy honnan tudja, mi, hogy ezt megfőzni, butaságot mondok, nem mert megfőzni, ugye, mert igen, ugye itt nem köszönöm, főzünk. Hogy korrigáltam, mert ezt úgy, miután nem létező fogalom az én kategóriám, ezt így ki is toltam gyorsan, tehát fermentálni kell, és aztán utána abból kitalálni, hogy te mit tudsz összehozni, és tényleg nagyon-nagyon-nagyon várjuk azokat a recepteket, amikkel, ezeket egyébként mi kitesszük a portálunkra, kitesszük a Facebook oldalunkra, csinálunk tévéműsort belőle, tehát igyekszünk népszerűsíteni. Ugyanakkor azt gondolom, hogy nagyon, ahogy a fájdalomkultuszra, hogy a fájdalomkultúrára azt mondom, a gyerekcipőben jár, most ebben nem megyek bele, de azt mondom, és ugye jön majd az Emberi Isztén Dezső történet, amiből ez kiderül a podcastben. Én azt hiszem, hogy sajnos a gyógyító konyha is gyerekcipőben jár még, de hát azért próbálunk tenni valamit, hogy egy picit változtassunk ezen. Tehát azért csinálod, hogy legyünk egy egészségesebbek, vagy könnyebben gyógyuljunk. Igen, ugyanis a fermentálás egészségmegőrzésre is jó, és gyógyulásra is, most mondhatja bárki azt, hogy de hát ez nem bizonyított. Én csak azokat a konkrét példákat tudom elmondani, hogy volt olyan újságíró kolléganőm, aki elkezdett fermentálni, azt hiszem a második helyezett lett ebben a receptversenyen, vagy ezen a receptversenyen, és ő például refluxos volt, és csak fermentált ételt eszik azóta, tegyük hozzá. Tehát a kovászos kenyértől kezdve a fermentált kölessel készült töltött káposztáig. Tehát hogy ugyanis tényleg mindent lehet. A joghurt, a sajt, ezek mind fermentált. És akkor kemesebb gyomorsava képződik? Igen, a refluxa elmúlt. Tehát hogy mondom, mert a reflux az a gyomorsava, hogy feljön gyakorlatilag. Igen, egyszerűsítsük le ennyire. Nem menjünk most ebbe bele bonyolultabban. A lényeg az, hogy elmúlt a refluxa, és ráadásul elkezdte ledobálni a kilókat. Mert hogy úgy megváltozik a bélflórád, hogy ez bizony nagyon sok mindennel összefügg, és jó irányba, tehát hogy egészséges irányba. Hát akkor ajánljuk mindenkinek korkontrolltársaság.hu. Köszönöm szépen, hogy elfogadtad a meghívásunkat. Én megköszönöm, hogy itt lehettem. A nézőknek pedig mára köszönjük a figyelmet, ha írnának nekünk, vagy hívnának bennünket, akkor az elérhetőségénket látják a képernyőn. E-maileket várunk a tv2040@tv2040.hu címre, illetve a Facebook oldalunkra. Mára pedig köszönjük a figyelmet, viszontlátásra!